De szép kis halacska. Jaj, de szép halacska. Igen. Azt a vír a keze. Szája széle nézi. Nem baj, hogy lenyalja. Ja. Figyelj! Nem fél tőle. Egyáltalán nem. Dugja az órát. Jaj, de szép kis halacska. De kapnád. Keresd meg a szóban, mint te láttál. Szükség lenne rá. De kapnád. Ez a baj, hogy vesztegetünk. Jaj. Akkor már itt kéne álljanak. Hú, a véres a keze is. Komolyan. Na jó van. Jó van. Visszadobjuk. Visszadobjuk. Meg kell mosni a kezedet. Azt visszadobod? Hát persze, az picike. Tükrös kárász. Ja. Ups, visszament. Say, Nagypapa, I still wanted it. Az alatt